Eladó az MTV archívum, eredeti némafilmek hangos alámondással. Macsola és Tádé, Michael Jackson még fiúban. Menő Nanó sorozat, választható látószöggel. Süssű, a pilot epizód még 7 fejjel. Zenebutik, zenehíd ajándékbuxussal, 3D-s juhász előtt háttérképpel. Akárhová mész a lakásban, mindig rajta tartja az egyik szemét. Csak nálam, csak most! Jó napot! Igen. Na mi van, csávókám? Unod már a Schwarzeneggert? Kéne valami régi anyag? Szóval maguk törtek be a székházba. Mi nem törtünk be sehova. Ez forradalom volt, hogy kiszabadítsuk Izaurát az archívumból. És sikerült? Na, itt van mind az 523 rész. Mi kellene? Mi van? Minden. Megvan az 54-es VB döntő rendezői változata. Az milyen? Mi nyerjük meg. Sőt, van egy igazi all-inclusive ajánlatom, van benne valami. Vágó István még hajjal. STK keretes szemüvegben. Egri János és ami az elmebajnokságból kimaradt. Az első körben kiesők között számos későbbi politikus és villalakó ismerhető fel. Esetleg kincs, ami nincs? Terence Hill válogatás? Vagy inkább Bud Spencer kell, amikor még kilátott a szemein? Ha most elviszed, apám, adok mellé 2 eredeti pofont a filmből a bal füledet. Sőt, megvan a Delta összes. Kudlik Juli még vattacukor hajjal és hegyes melltartóban. Ajándék hótaposó egyenesen a főcímből. Csak kurmanoknak, de gyorsan döntse, apám, mert a polgári körösök felnyomják az árát. Vagy inkább Rózsa Gyuri vizes pohara kellene a kapcsoltamból. Rózsa Gyuri vizes pohara, és honnan tudom, hogy eredeti? Lerakod a telefon mellé, csak vidéki hívásokat fogad. És egy igazi ritkaság, csak neked pult alól, TV torna Schmidt Pállal és családjával. Schmidt Pali cicanadrágban, és Kádár címeres vörös mackó felsőben. Kérésre rövid határidővel megcsináljuk narancsszínben is. Ha neked nem kell, viszi a gyárfás. Családi kör DVD, extrákkal. Ransburg Jenő legjobb tanácsai, választható beszédhibákkal. Ha akarod, 5.0-ban Watchol, Puffit vagy Dadog. Lenémíthatatlan. Sőt, van 3 kívánság kazettám is, te. Eredeti pontos labdákkal. 18 karikás exkluzív paparazzi anyag a Tökrészek TV bácsival, aki a hoppon maradt gyerekeket egy hevenyészet striptízzel próbálta kárpótolni. Politika érdekel? Hát... Kádár János összes vadászata, moszkvai kirándulásokkal kiegészítve, sőt, megvan az a rész is, ahol behívja az oroszokat. Én már láttam. Félretárcsázott. Hiperexkluzív acélelvtárs home video, amelyben a szigorú cenzor saját kerti pottyantós WC-jében elengedett kézzel egyszerre tilt, tűr és támogat. Nem is tudom, mi van még? Grósz Károly utolsó beszéde az MSZNP kongresszuson. Választható káromkodás extrákkal. Most ajándék szocialista munkahőse kitüntetéssel. Sőt, csak neked. Megvan az Orbán 89-ből, még feketében. Hétfői adásszünet kazetta. Eredeti zúgással és mákos képernyővel. Monoszkóp klasszik és bináris torzításos, speckó rejtett üzenettel. Ha sokáig nézed a képet, kiírja a legközelebbi szemorvos rendelési idejét. De ha kérdezik, nem tőlem van. Sőt, megvan a szünetjel is. Super Dolby Surround csönddel. 7 irányból nem hallasz semmit. Na, ablak, best of válogatás érdekel? Bálint gazda tanácsai, amik nem jöttek be. Bónusz track, Aigner Szilárd kis papírfelhőket tologat a mágnes táblán. Sőt, megvan az első csók Pártai Luciával. Esetleg van valami politikai műsor? Panoráma!
A világpolitika legromantikusabb pillanatai. Krudinák Alajos szájon csókolja Arafatot. Aztán Krudinák Alajos szájon csókolja Kadafit. Majd Krudinák Alajos szájon csókolja Krudinák Alajost. Hát gyomor kell hozzá. Ajándékba adok mellé egy örökre dobozban maradt idesüs epizódot, amiben Szuhai Balázs már nem bír tovább papagáj hangon beszélni. Valami szexes van? ZTV. Hakapeszi Maki kivágott jelenete a versmondó lánnyal. Vagy inkább egy kis nők a pult mögött, vagy nők a pult alatt, nők a pulton, pult a pulton, nők a nőkön. Rendezte Kovi. Régebbi filmek nincsenek? Karáditól a hamvadó cigaretta vég, most ajándék retro hamutartóval. Sőt, a Karádi filmet vásárlók között kisorsoljuk Jávor Pál bajuszát. De vannak felújított anyagok is, egy kicsit belepiszkáltunk, mert az eredeti unalmas volt. Igazi kuriózum, BMS oktatófilmek a 70-es évekből. Kicsit felturbóztuk. Van egy nagyon durva film benne, csak erős idegzetűeknek. Tömegoszlatás, Kiszel Tünde fényképével. Öcsém, úgy menekülnek szerencsétlenek. Ha megveszed, grátis megkapod mellé Kondor Csabi homokozó lapátját. Egér a Marson újra kevert változata Anetkával. Ha? Egy Anetka fejű egér leszáll a Vörösbolygóra, becsönget minden marslakóhoz, és azt mondja, csokolom, csokolom, csokolom. Vagy az egri csillagok, soha be nem mutatott kockái, ahol dobókapitány végre kedvére babrálhat 4 gombos 7 zenés kvarcórájával, és ahol Jumurcsák ráun a harcra, és a vár tövében törökfürdőt nyit. De meleget. Kockásfülű nyúl próbaverziója, még francia kockásban, rendező Kótai Gábor. Címszerepben Franco Nero. Ajándékba adok mellé egy Aerobic Ferivel DVD. De csak az a dolgot, hogy nézd. Ha a Feri szólásra emelkedik, kifutsz a szobából. Ha abba hagyja, visszarohansz és leülsz. Egy parlamenti ciklus alatt garantált a 10 kiló fogyás. Na, megveszed, apám? Áll az alku. Az TV2-es, az igaz, de neked holnapra kihozzuk. Emellé jár egy családi palacsinta jegy a Gundel Takács étterembe. Figyelj már, fazek! Hova teszed ezt a sok filmet? Hát nem is tudom. Csak azért, mert ha kell, este elhozzuk neked a fiúkkal az MTV székházat is. Úgyis onnan van az egész cucc, oda befér. Gondold meg, enyém a büfé árukészlete, meg a Túró Rudi automata, mert az erősíti a csontokat, érted? Na, akkor azt mondja, volt egy komplett archívum, meg egy tévészékház. Milyen névre írjam a számlát? Rudi Zoltán, MTV.